Sziasztok! Már megint lítium-vasfoszfát, és már megint egy új márka, ami eddig még nem volt. A videóban az is ki fog derülni, hogy hogy kell kiejteni, és az is ki fog derülni, hogy ki fog-e derülni, hogy mit jelent, de nem is ez a lényeg, hanem az, hogy küldtek egy 40 amperes töltőt, amit egy következő videóban fogok megmutatni, de annyira már kipróbáltam, hogy feltöltöttem vele az aksit, mert ugye gyárilag nem töltve szállítják, és annyit elmondhatok, hogy nagyon jó, de erről egy külön videó lesz később. Ebben a videóban ezt a nagy fehér bálnát a 200 amperes, 200 amperes BMS-sel szerelt 12 voltos lítium-vasfoszfát akut fogom megnézni, és nektek is megmutatni. Megnézzük, hogy kívülről milyen, meg természetesen azt is megnézzük, hogy a belsejében milyen, tehát tudja a ráírt értékeket. Tartsatok velem ma is! A csomagolás szokás szerint nagyon rendben van, ilyen szivacsokban van, és ahogy látod, itt a, nézd meg, a párduc, vagy puma, vagy nem tudom mi ez, ő még mutatja is, hogy ide van betéve a kis csavar készlet, amit majd a saruk rögzítésére lehet készíteni. Hát furcsa egyébként ez az állat, nézd meg megint. Kicsit fura, az lehet, hogy ez, ami itt van, csak itt máshogy ugrik, nem tudom. Na mindegy, szóval, ahogy mondtam, van hozzá egy ilyen kis csavarkészlet, ez egyébként minden ilyen lítium-vasfoszfát aksi gyártó minden aksihoz ad, csak az a különbség, hogy van, aki csak 2-t ad, van, aki 4-et ad, de abból két különböző hosszúságú pár van, náluk pedig 4 darab egyforma hosszúságú csavart adnak, meg még 2 darab plusz alátétet, meg 2 darab ilyen kis kupakot, amivel ugye majd a csavarok végét, tetejét le lehet zárni a véletlen összeérintés és zárlatokozás ellen. Szóval ez van itt. Nem is rakom el, mert majd kelleni fog, amikor rá kötjük az invertert. Megvan a dobozban, egy ilyen kis cipzáros tasakban a használati útmutatók, német és angol nyelven. Ezt az akut is, ez a márka is Németországban tart fent raktárat, onnan küldik a cuccaikat, gyakorlatilag mint mindegyik, ami eddig nálam volt, tehát a Sanfu, a Litime és a Wattcycle is, mindegyik Németországban, sőt szerintem mindegyik talán ugyanabban a városban is. Mindegy is. A lényeg, hogy mivel Németországból küldenek, ezért vám és plusz áfa mentesen, hiszen unión belül van, küldik, tehát annyit kell fizetni, amennyi a honlapon van náluk, van benne egy ilyen kis matrica. Én nem értem egyébként ezeket a gyártókat, mert most figyelj, ők még külön egy harmadik csomagot, egy harmadik borítékot is küldtek a számomra. Meg is örültem, hogy esetleg póló van benne, vagy nem tudom, valami hasznos dolog, amit tudok mondjuk használni, de nem. Nézd meg! Ilyen hatalmas matricák, de 4, meg még ilyen A4-es méretű matricából is 4, hogy meg még itt ebbe az alapcsomagba is van egy ilyen A4-es ív, hogy úgy gondolják, hogy valaki annyira a rajongójává válik az ő akujuknak a használat során, hogy teli akarja ragaszgatni a házát, vagy a lakókocsiját matricákkal, vagy én nem tudom. Mindegy, hogyha valamelyik őtöknek kellenek ezek a matricák, akkor én ezt szívesen felajánlom, hogyha küldesz egy ilyen nagyméretű válaszborítékot felbélyegezve a saját címedre megcímezve, akkor simán belerakom, írjatok nekem privátba, hogyha valamelyik őtöknek kell. Na, mindegy, nem ez a lényeg, hanem hogy van benne, ahogy mondtam, angol és német nyelven egy ilyen gyors
gyors útmutató, ez összesen ennyi, de teljesen jól lépésről lépésre megmutatja, hogy hogyan kell üzembe helyezni. Szerinte egyébként itt mutatja, hogy kesztyűben kell végezni a szerelést, hogy nehogy valami szigetelő kesztyűben, hogy nehogy valami baj történjen, és akkor ezen kívül meg egyébként van még egy ilyen kis használati útmutató is, amiben teljesen jól, már igazán helyes és szép angolsággal leírják az akunak a tulajdonságait is. Az összes technikai adatait meg tudjátok nézni a honlapon, berakom a Red Audio linkjét is a videónak a leírásába, a szokás szerint, de egyébként néhány dolgot nézzünk meg, tehát ugye ugyanazok az adatok, mint a másik márkák hasonló méretű akuinál, 200 Ah, 12,8 volt névleges feszültség, 2560 wattóra tárolható teljesítmény, a belső ellenállása kisebb, mint 40 millióm. Azt írják, hogy hát ugye töltési ciklusok száma több, mint 4000, hát ez a 4000-et azt egyébként a 100%-os teljesítményre szokták még garantálni, és akkor az szokott lenni a mondás ezeknél az akuknál, hogy olyan 10.000 ciklus után is még a 80%-ot, és 15.000 ciklus után is még a legalább 60%-ot tudják az eredeti teljesítményüknek. Ugye itt van a 200 amperes BMS, a töltési feszültség 14,4 plusz-minusz 2 volt. Általában ezek a hozzávaló töltők 14,56 volton működnek, és ehhez is a gyártó egyébként itt van egy 40 amperes töltőt ajánl, egy olyat küldtek is, egy következő videóban megmutatom, nagyon jó az a töltő. Korábban a Sanfu 20 amperes töltőjénél az volt a problémám, hogy nagyon vékonyak az akkura rámenő vezetékei, és nagyon melegedett. Na hát ennél ilyen probléma nincsen, majd látni fogod, hogy mennyivel sokkal vastagabbak a vezetékei, és akkor ugye folyamatosan maximum 200 amperrel lehet meríteni, és 200 amperrel lehet tölteni is. Nyilván ez nem a legegészségesebb a számára, ezért ajánlja a gyártó a 40 amperes töltőáramot, de kibírja, és 1 másodpercig akár 600 amperes merítést is kibír, és ugye a 200 amperes BMS-ből következik, hogy ezt a 2560 wattórát, ezt 1 óra alatt ki is lehet belőle meríteni, tehát folyamatosan maximum 2560 wattos fogyasztót lehet róla működtetni egy időben, és akkor itt vannak a fizikai méretei. Most abba, hogy a lítium-vasfoszfát akkumulátorok általánosságban miben különböznek és mi mindenben jobbak, mint a hagyományos ólom akkumulátorok, abban most nem megyek bele, mert arról készítettem nemrég egy külön videót, azt ide kattintva meg tudod nézni, és ott minden általános lítium-vasfoszfát akku tulajdonságra kitérek. Ahogy ígértem, a márkanév, hát én először arra gondoltam, hogy re-dodó, tehát hogy vissza a dodót, azt jelentheti esetleg. Nem tudom, hogy tudjátok-e, hogy mi a dodó. A dodó egy repülni nem tudó madárfaj volt, kizárólag Mauritius szigetén élt, egy hatalmasra, több kilósra megnövő galambféle volt egyébként. Csak ezen a szigeten fordult elő, 1601-ben történt a történelemben az első említése, ugyanis akkor fedezték fel a tengerészek Mauritius szigetét, és hát olyan hatékonyan sikerült, többek között azáltal, hogy bunkosbotokkal leverték és megették ezeket a madarakat, olyan hatásosan sikerült őket írtani, hogy 1693-ra ki is pusztult kevesebb mint 100 év alatt ez a madárfaj. Ez annak is köszönhető volt részben, hogy a tengerészek által betelepített kutyák, macskák meg disznók felzabálták
a madarak földre rakott fészkeiből a tojásokat is, úgyhogy a tengerészek a madarakat ették, meg az állatok, meg a tojásokat, és így rövid úton kipusztult ez a szegény madár, és esetleg arra gondoltam, hogy ez a cég a zászlajára tűzte, hogy ezt a kipusztult madárfajt visszahozzák az életbe, és mondjuk erre gyűjtenek, de hát persze nyilván nem erről van szó. És egyébként magamtól ki sem tudtam volna találni, hogy hogy kell ezt kiejteni, vagy egyáltalán mi akar ez lenni, de a gyártó a segítségemre sietett, és küldtek egy kis videót, amiben elhangzik az ő nevük. Hello, Red Audio. Na még egyszer. Red Audio. Szóval Red Audio, hogy ez az audio az micsoda, a red az piros, itt már annyiban segítenek, hogy az pirossal van, és aztán az audio, hogy ez az audio, ez mi, erre sajnos nem sikerült rájönnöm, úgyhogy a név jelentését nem fogom nektek megmondani. A fizikai méretei és a kialakítása is tökéletesen ugyanaz, mint a másik márkák ugyanekkora aksiai, amik nálam voltak, tehát a Li-Time és a Sanfu is pontosan ugyanilyen, ugyanez a doboz, ugyanilyen a fogantyúja, mindene pontosan ugyanilyen, csak azok fekete műanyagból készült dobozban vannak, ez meg fehér szürke tetővel. Én el tudom képzelni, hogy ezt a dobozt ugyanaz a beszállító szállítja ezeknek a cégeknek, mert tényleg teljesen ugyanaz, a súlyuk is ugyanaz, a ráírt névleges teljesítmény és mindenféle adatok is teljesen ugyanazok. Ebből nem lehet azt kideríteni, hogy ugyanolyan cellák vannak-e benne, ezt csak szétszedéssel lehetne megtudni, de hát sajnos annyira nem vagyok gazdag, hogy ezt megtehessem egy videó kedvéért, hogy szétfeszegetek egy ilyen összeragasztott, illetve összehegesztett akut. Egyébként ezek az ilyen lítium-vasfoszfát akuk olyan 13,3 volton szoktak állni teljesen feltöltött állapotban, és egészen 25%-os merítésig a 13 volt fölött szokott maradni a feszültségük, és akkor utána az utolsó 25%-ba megy meredeken lefelé, és ennek, de általában mindegyiknek 10,8 voltra van beállítva a BMS-e, hogy addig engedi meríteni. Ezeket azért sem tudott tönkretenni, múltkor kérdezte is valaki, hogy meddig szabad meríteni. Tulajdonképpen ameddig hagyja magát, addig szabad meríteni, mert úgy van beállítva a BMS, hogy amikor már káros lenne a számára, akkor ő megszakítja a merítést, és 10,8 voltnál egyszerűen nem ad az akku több áramot magából, hanem így egy pillanat alatt így úgymond lekapcsolja a saját kimenetét. Még csak nagyon röviden erről a két oldalról, itt mutatja a kábel méretezést, ugye ezt nem szabad elfelejteni, hogy ezek az akuk akár 200 amperes áramot is tudnak kiadni a portjaikon, és a 200 amperes áramhoz már nagyon brutális átmérőjű vezetékekre van szükség, és akkor, ahogy mondtam, itt pedig mutatja, hogy több oldalon keresztül, hogy hogyan lehet sorosan, illetve párhuzamosan összekapcsolni akár 8 darab ilyen akut, és azért 8 darab ilyenből az már egy brutál, az már egy háznak az áramellátására is elég egy napelemes rendszerbe. Na és akkor teszt, természetesen. Elővettem ezt a nagy 3000 wattos Li-Time invertert, mert ilyen nagyba csak ebből a márkából van itthon. Most gyorsan rákötöm, egyébként nem tudom onnan mennyire látszik, hogy ennek is ilyen kis műanyag kupakok is vannak itt az akku termináljain, hogy alapból a véletlen összeérintés ellen védve legyen, és akkor szépen gyorsan rápattintjuk ezeket a kábeleket. És múltkor valaki megjegyezte egy hozzászólásban, hogy hát oké, hogy a festék szigetel, de hogyha itt azért az akku termináljaihoz hozzáér az inverternek a fém talpa, akkor azért az problémákat okozhat. Az a helyzet, hogy ez mindegyik olyan ez az akku, hogy itt itt van egy ilyen kis műanyag perem, szerintem az pont olyan magasra fölér, hogy lehet, hogy a
terminált már nem tudna összeérinteni, mert annak érne neki, de minden esetre vigyázok, hogy ne legyen gond. Meg egyébként ezeknek az akuknak a BMS-ében már olyan beépített védelmi funkciók is vannak, hogy ilyen rövidzárlat esetén is le tudja kapcsolni a saját kimenetét, hogy megelőzze a problémákat, túláram esetén is, tehát hogyha befelé is túl nagy áram menne, akkor is meg tudja védeni saját magát, úgyhogy igazából, hogyha még össze is érinteném, akkor se menne tőle tönkre az akku, mert egy szikra után egy pillanat alatt le tudja kapcsolni a saját kimenetét, és akkor nem lesz belőle gond, nem úgy, mint az ólomakkumulátorok, aminél, hogyha zárlatot csinálsz, akkor ott semmi nem kapcsolja le, és ott addig fog szikrázni, meg izzani az a zárlatot okozó dolog, amíg ki nem fogy az akkuból az összes áram. Na, és akkor a teszt a szokásos, most rákötök egy olajradiátort, meg rákötök egy 2000 wattos hősugárzót is, és ezekkel már túl fogjuk tudni lépni az akkunak a 2560 wattórás teljesítményét, és megnézzük, hogy mit szól hozzá, hogyha a ráírt értéknél nagyobbal próbáljuk megterhelni, és utána pedig az olajradiátort fogom csak bekapcsolva tartani, és azzal végig kifogyasztjuk belőle az összes áramot, hogy megnézzük, hogy benne van-e annyi, amennyi rá van írva. Hozzáteszem, mint mindig, hogy azt figyelembe kell venni, hogy nekem sajnos olyan mérőberendezésem nincs, ami közvetlenül az akkuból kijövő mennyiséget tudná mérni, hanem egy olyan van, amit az inverterbe fogok tudni bedugni, és ez már az inverterből kijövő áramot méri, ami viszont nem annyi, mint ami az akkuból kijön, mert az inverternek magának is van egy saját fogyasztása, például a ventilátorainak, meg a kijelzőjének van egy saját körülbelül 1 ampere, óránként 1 amperes fogyasztása, ezen kívül pedig nagyjából olyan 95%-os a konverziós rátája, tehát ez azt jelenti, hogy az áramot átalakítás során is egy 5%-nyi elveszik. Ez azt eredményezi, hogy legalább egy 5, de akár 10%-nyi áram is, ami az akkuból kijön, az az inverterből már nem fog kijönni, mert az inverternél elveszik, úgyhogy ezt majd a végén hozzá kell adnunk ahhoz az értékhez, amit a mérő mutatni fog. Na, itt van a tesztrendszer, az akku, az inverter beledugva a fogyasztásmérő, és akkor itt pedig az olajradiátor és a kis hősugárzó, ez 2000 wattos, ez pedig olyan 1400 wattot tud maximum, tehát összesen már egy 3400 wattot tudunk fogyasztani elvileg abból az akkuból, ami 2560-at tud a ráírt szerint, meglátjuk majd mit szól hozzá. Úgyhogy akkor nézzünk először egy inverter bekapcs. Itt mutatja is, hogy jelen pillanatban ugye fogyasztás nem jön belőle ki, és itt a kijelzőjén pedig mutatja, hogy elvileg tele van, 230 volt, tiszta színuszos, jó kis inverter, ez 13,4 volt, így alapból a nyugalmi feszültsége, így hogy nem kezdtünk el fogyasztani. Ja igen, meg először a hosszabbítót, bekapcsolom az olajradiátornak mindkét közkét, egyből az inverter el is kezdett erősen hangoskodni, 1465 watt jön ki már most az akkuból, és akkor most még megpróbálom ráindítani először csak 1-es fokozattal a hősugárzót, 2402 watt, hát ugye ennyit bírnia kell. Most nézzük, mi van, hogyha a legnagyobb fokozatra rárakom. Aha, leállt, egy pillanatig 3000 watt fölötti értéket mutatott, de aztán leállt. Az akku nem hagyja egyszerűen az ekkora fogyasztást már. Most a kis hősugárzót visszavettem az 1-es fokozatra, és akkor így már automatikusan vissza is indította magát egy néhány másodperc után, 2400 valahány watt. Most megpróbáljuk, hogy mi van akkor, hogyha ezen az egyik oldalt lekapcsolom, és ezt maxra rakom.
Így látod, 2720 watt, azt még hagyja, pedig az is már a névleges fölött van, tehát simán hagy még többet is kivenni magából, mint amennyi rá van írva. Jó, ezt nem akarom erőltetni. Most így, hogy az olajradiátornak mindkét fűtőszála be van kapcsolva, így egy olyan 1450-60 watt körül fogyaszt, és ez már egyébként nem ideális ennek az akunak, de simán kibírja, úgyhogy most ezen fogom meríteni, meglátjuk, hogy mennyi jön ki belőle, aztán majd a végén lehet, hogy az egyik fűtőszálat lekapcsoljuk, vagy valami kisebb fogyasztót még rákötünk, hogy a végén még valamennyi áramot kisajtoljunk belőle, és akkor meglátjuk, hogy mennyi lesz a végére. Így azért ilyen nagy terhelés alatt látszik, hogy a 12,3-4-re le is ment a feszültség egyből, de nézd meg, megmutatom, hogyha lekapcsolom a fogyasztót, akkor egyből le is áll az inverternek a hűtése, és vissza is ment egyből 13 volt fölé a feszültség a terhelés miatt. Azért ez az 1400 watt, ez nem akármi neki, amiatt esik be ennyire a feszültség. Na, hát eltelt másfél óra körülbelül, és ebben a pillanatban mondta azt az alkú, hogy ő most több áramot már nem akar adni, 10,7 voltra csökkent a feszültség az inverter szerint. Le is kapcsolom, hogy ne csipoljon itt nekünk. Mindjárt megmutatom a mérőn 2370 wattóra van a teljesítménymérőn, ami kijött az inverterből. Ez igazából egy kicsivel egyébként kevesebb, mint múltkor az ugyanilyen adatokkal rendelkező Li-Time akuból, ami kijött, de igazából ez még mindig ugye olyan 190 watt híján van meg ez a 2560 wattóra, ami az aksinak az adatai közt meg van adva. De hát igazából ez még mindig a 10% alatt van, ez körülbelül olyan 7,5%. Ugye arról beszéltem, hogy ennek az inverternek az átalakítási hatásfoka körülbelül 95%, tehát ott eleve elveszik 5%, meg a saját működésére is elmegy valamennyi, úgyhogy igazából ez még bőven beleférhet. Én azt gondolom, hogy tulajdonképpen az akuból kijött annyi, amennyi rá van írva, csak ugye az inverter vesztesége volt körülbelül ez a 190 watt. Úgyhogy én azt gondolom, hogy tudja, amit kell, de igazából engem is zavar ez, hogy tulajdonképpen csak így rá kell képzelni, hogy biztos úgy van az, még akkor is, ha tulajdonképpen a számok kijönnek, úgyhogy legközelebbre már igyekszem beszerezni egy olyan mérőműszert, ami tényleg itt az akunak a sarúira lesz rászerelve, és ténylegesen azt mutatja teljesen pontosan, ami az akuból kijön, mert hát tulajdonképpen az lesz az igazán pontos. Egy konklúzió ezzel kapcsolatban is. Én azt mondom, hogy ezt ugyanúgy meg lehet venni, mint a másik márkákat, amik nálam eddig jártak, nagyon hasonlítanak egymásra, mint a külső kivitelben, mint a belső teljesítményben. Egyébként érződik azért, hogy ez a 1400 watttal való több mint másfél órás merítés azért ez felmelegítette, illetve hát az inverter, ami rajta volt, felmelegítette. Szóval a lényeg, hogy én szerintem ezt ugyanúgy meg lehet venni, mint a másik márkákat. Érdemes szerintem megnézni, mert folyamatosan változtatják az akciókat mindegyik márkánál, hogy amelyik éppen a legjobb áron van, abból szerintem be lehet vásárolni. Az egyébként fontos, és ennek a használati útmutatója, meg mindegyiknek a használati útmutatója azt javasolja, hogy ha többet akarsz sorosan vagy párhuzamosan kapcsolva használni, akkor érdemes azokat egyszerre megvenni, ugyanis a használati útmutatók azt javasolják, hogy ugye eleve ugyanabból a márkából vegyél aksit, azért, mert
azt, hogy pontosan ugyanaz a BMS van-e benne a másik márkának az ugyanolyan teljesítményű aksiában, azt nem tudhatod, és nem biztos, hogy a különböző BMS-ek teljesen tökéletesen fognak együttműködni, és lehetőleg ugyanabból a márkából és ugyanabból a típusból, az ugyanolyan BMS-sel szerelt akuból is lehetőleg ne legyen köztük egy hónapnál nagyobb gyártás időbeli különbség, és az is fontos, hogy körülbelül ugyanannyi töltési ciklus legyen bennük akkor, amikor összekötöd őket, mert akkor lesznek a különböző összekötött aksiknak a cellái a leginkább ugyanolyan állapotban még, és akkor fognak tudni a legjobban egymással együttműködni hosszú távon. Úgyhogy na, mindegy, tehát ha több akut akarsz, akkor érdemes egyszerre megvenni azt a több akut ugyanattól a gyártótól. A lényeg, hogy ennek a gyártónak a linkjét is berakom a videó leírásába, ott meg tudjátok nézni ennek az aksinak az adatait is, meg is lehet rendelni, meg mondtam, hogy van itt nálam egy 40 amperes töltő, arról is hamarosan lesz egy bemutató, azt is nyugodtan megnézhetitek, baromi jó, és hát tulajdonképpen mára ennyi, hogyha tudtam hasznos infókat mondani, akkor szokás szerint kérek egy lájkot a videó alatt, iratkozz fel, ha még nem vagy, mert jönnek akus, meg napelemes, meg mindenféle tartalmak a jövőben, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!